Újra itt vagyok, és most folytassuk a kalandjainkat. Ha ez működne. És ott voltunk mi utoljára? Ja, itt voltunk tényleg. Ja, már nem emlékszek, hogy ezt bemutattam, jó igen, tényleg. Most elnézést, hogyha hallatok, hogy ezek csak éppen most kínai kaját teszek, ez a kedvencem. Ja, vissza kéne még menni egy kis csákányi. Ja, most megyek oda lebányászni. Így. Elviszem még ezt ide teszem. Nem, ezt elviszem magammal azért. Nem, ebből csinálok párat. Hetet felhasználok. Annyi elég is lesz. Jó, mehetünk is. Jaj. Hát itt is van az a barlang. Ez nagyon ez a barlang, valahogy le kéne menni. Ja, ide ugrok. Csinálunk valami lépcsőt. Jaj. Oda megy át, vagy nem megy át. Azt a... Nem baj, akkor így lesz, így. Csinálok ide egy ilyen kis utat. Itt meg lesz csinálva ennek az alapja, ennek a lépcső sornak, de hát ez nem lesz elég. Nem tudom, hogy lesz megcsinálva. És főleg ilyen sötétben. Hát innen kiveszek egy pár homokot. Ide most úgy csak elmélyít is havas. Itt kivágom, hogy nézzen ki valahogy. Mert különben nekem nem a... Hogy hívják őket? Nekem hiába, hogy a gyémánt legerősebb tudsz az egész Minecraftban, nekem a vas a kedvencem. Jaj, elnézést. Kicsit előrébb jövök, így. Jaj, elrontottam. Így. Ide is teszünk kettőt. Kicsit csúnya lesz így a homokból, kőből, meg mindenfajta anyagból volna lépcsőnk, de nem baj. Spann az utolsó, milyen már? Így. Jaj, homok is van nekünk. Így. Lehet, hogy ti most nem látok túl sokat, de én se. Így, és most már fákjázunk, azt így már lehet, hogy fogtok látni valamit. Kiszedjem a vasat. Jaj. Érdekes, hogy most itt nincs creeper, se zombi, se semmi. Itt is van egy kis barlang. De vissza is jövök addig a szénért. Mint tudjátok, a szénekből általában ilyen nagyobb barlangokban túltengés szokott lenni. Hogy csak szén lesz. Ugye hány szél lesz itt? Kicsit laggolok.
vagyok, de semmi probléma. Ja, itt van az a hely, ahol már lassan elfagy a fákjám is. Jaj, majdnem beestem oda a kis verembe. Itt is van vas. Hát ennyi volt ez a nagy barlang, hát nem volt valami vészes. De azért, hogy találtunk vasat is. Így, még ezt is kiszedjük. Hát visszamegyek, aztán már lassan vége is lesz a videónak. Vedd fel. Azt is pont, hát ezt nem hiszem el. Mindegy. Fölmegyünk, ott, még ott is van vas. Azt én nem is voltam. Megpróbálok. Júj, elrontottam. Hoppá. Mindegy. Ez van. Még itt is van vas. Itt jó sok vasról. Jó sok vasat találtunk eddig. Kiszedem még ezt a kis szemet. Ez vége is lesz a videónak. Már ki is menjünk, az vége is lesz a videónak. Ezt nem hiszem, még ott is van vas, azt a rohadt. Aztán leestem megint. Ezt nem hiszem el. Nagyon szerencsétlen vagyok most. Jó, átugrottam. Bányászom itt ezt a vasat. Hú, majdnem leestem megint. Ha jól látom, van sötétedik, vagy most lesz reggel, nem tudom. Hát, pont most lesz este. Gyorsan haza. Ja, hát egy jó pár szemet is szedtem. Hát hazajövök. Bepakolok egy pár cuccot a chestbe. Hát na sziasztok, már ennyi lett volna. Hát holnap új videó várható.